kettős érzésem van. Egyfelől azt érzem, hogy keresettek a magyar művészek, másrésztről meg azt hiszem, hogy nem vagyunk a térképen. Egy picit is nincs megsegítve az anyaország részéről, de mint egy Finnországban van egy konkrét iroda, aminek semmi más a feladata, hogy a kortárs művészeket és a művészi produktumokat eladják a világba. És nem feltétlenül pénzzel kéne ezt segíteni, hanem a kapcsolati tőkével, vagy információval, vagy ezt az egészet itt tök jó lenne, ha így lehetne mozgatni valahogy. Évával való kapcsolatom egészen 2007-ig nyúlik vissza. Az akkori Közép-Európa Táncszínházban koreografálta az Aréna című darabot. Utána kezdett el ő társulatot alapítani tulajdonképpen, ami most már több mint 5 éve létezik. Egy idő után azt éreztem, hogy iszonyú jó lenne így stabilizálni magunkat, és egy picit így gyökeret verni. Nem egy olyan társulat, akik állandóan együtt vannak, szabadúszó táncművészek vannak, és egy-egy projektre összejövünk. Alkotunk, bemutatjuk, menjünk tovább, mindenki a maga útján. Rendszeres munkák vannak, és minden évben nagyjából ugyanazokat az embereket foglalkoztatjuk. Teljesen másképp dolgozik úgy az ember, hogy nem egy ismerkedéssel indul egy próbafolyamat, vagy egy produkciónak az előkészítése, hanem már megugrottunk bizonyos szinteket, és már egy másik nyelven kezdünk el beszélni, vagy hogy mondjam, rögtön bele lehet csapni a munka közepébe, mert már túl vagyunk bizonyos szakaszokon. Ha valamit elmond, csak mutat egy fél mozdulatot, abból már lehet tudni, hogy mire készül. Már a Bora, akit ismerek, nem tudom én hány éve, érteni fogja az instrukciómat, és tudunk egyel mélyebbre menni. Évad darabjaira általában a dinamizmus jellemző, nagyon erőteljes és dinamikus előadásokat hoz létre. Amikor a valódi mozgásanyag, a valódi matéria az kettő vagy több ember partneri munkájából áll össze, és nem elég hozzá egy test, vagy nem elég hozzá több test egymás mellett, de azoknak nagyon szoros fizikai kapcsolatban is kell lenniük. De ezek az attribútumok, ezek a tulajdonságok, ezek nagyon sok más alkotót is jellemeznek az a helyzet. Hogyha csak így kimondom, hogy a dinamizmus, a lendületesség. Kortárs alkotóknak a stílusjegyeit még nem nevezi el sem a szakma, sem a nagy közönség. Azt tudjuk, hogy hát ez olyan évás, ez olyan ultima vezes, ez meg olyan stb. Tehát még nincsen kiforrott nyelvezet erre, úgyhogy persze, természetesen az Évának van egy nagyon erős stílusa itt. Szerintem egyébként az egyik leginnovatívabb irányzat ez, mert nagyon sokféle dolgot képes magába fogadni, és nagyon sok stílust magába szív egyébként. Konkrét irányelveket és konkrét irányokat ad nekünk, tehát nem csak annyit mondta el, hogy ezt te csináld meg, hanem elmondja, hogy közben mire gondolja, hogyan csináld meg, milyen érzetek legyenek benned, hogyan hoz létre a mozdulatot, és miután azt megszülöm és kitalálom valahogy, akkor ő abban utána segít és hozzátesz és elvesz, tehát hogy ezért mondom, hogy inkább alkot más jellegű történet, amikor ő kitalálja magának a mozdulatokat és betanítja a táncosoknak. Éva nem így dolgozik, Éva érzetekkel dolgozik. Én azt gondolom egyébként, hogy egyik alkotó sem képes a 100%-át megkreálni a műnek, mert óhatatlanul lesznek benne olyan dolgok, amiket a szereplő, az előadó fog belevinni. Ez kikerülhetetlen. A gondolkodó alkotó nem is próbálja ezt a 100%-ot elérni, mert nincs rá szükség, mert attól lesz egyébként élő, attól lesz karaktere, hogy az előadók karaktert adnak neki, és ezt nem kerülheti ki szerintem egyik alkotó sem, nem is szabad akarni kikerülni. 5 éves a társulat idén, ebben az évadban, és mindenképpen egy speciális évadot akartunk. Úgyhogy kezdtük az idei évadot egy fesztivállal, ahol egy ilyen 5 napos fesztivált csináltunk, 5 különböző előadás, ami úgymond az elmúlt 5 évnek így a best-of-jai voltak.
két szlovén koreográfus folytatta, készítettek egy új előadást ősszel, az Outbreak című produkciót, és most tavasszal, pedig ráadásul tavaszi fesztiválos produkcióként kerül a repertoárunkba a Lír. Akkor van egy csapatod, akkor van kikhez fordulni, terheket, problémákat meg lehet osztani, és együtt lehet átélni is dolgokat. De nem egy nyugalmi, nem egy ilyen nyugalmi, bekuckózós feeling, tehát, hogy attól messze van, nagyon örülnék, ha az lenne.